Tisztelettel köszöntöm a ProArt kulturális magazinműsor kedves nézőit. Általában így látják nézőink a ProArt műsorvezetőjét. A forgatások alkalmával azonban előfordul, hogy nincs egészen a helyzet magaslatán. Széthullottam. Seregi József, lány galambal. Honnan jutott eszedbe? Lány bagolyjal. Igen. Bocsánat. Nem tudjuk kettőbe felmondani és összevágod. Bemutatták az várja. A hegedű, a cselló és mi? A hegedű. Látszik a papír. Ja, nem értettem, mit mondasz. Sokszor már a szövegtanulás is nehézségeket okoz. De nem jó megint, mert most kétszer van benne, most meg a zene volt benne. Mert hangverseny Hangverseny. A galgamácsai születésű népművészet mestere 95 évvel ezelőtt született. Hát ez egy gyönyörű mondat volt. Szociális munkanapjának. Micsoda az es? Kézlőket szeretett. A 2 heti, de ezt nem tudom megjegyezni, 2 hétig tartó alkotás. Bemutatták az Orfeusz nyomában című. Az a címe? Csapó 84! Egyesület. Jól mondtam. Most mondtam jól. Egyre nagyobb sikereket ér el a Beat Kohó formáció. Ezt nem tudom, hogy mi. Srácok. Gulácsi Zoltán, a klub vezetője fogja most bemutatni kedves nézőinknek. Mit? A filmeket. Hallják. Sőt, néha még egy szó kimondása is problémákat okozhat. Következő Ez bizonyítja a Bódi Gábor Filmklub. 20 éve alkot együtt a paraszt. Új videóklipjük. És színész múltjáról. Színész. Korták. Gábor? A női főszerepet Kerekes Éva, Jászai Catherine Gereger, írt Szánstól... Catherine Gallagher. Hát hogy lehet ilyen néven írni? Jászai Maridíjas. Következő adásunkban a Beat Kohó nevű formáció. Álcahálók és teleobjekt. Jövő héten karácsonyi külön kiadásunkkal szép volt. Debütált. Na még egyszer. És nyilván a fáradtság is érdekes oldalait mutatja meg az embernek. A 2 heti alkotótechnik. Újc Bélát ábrázoló dombor. Véget ért a Skic Kulturális Egyesület. Kulturális híd. Már csak én rögök rajta, te nem mi. Akkor jó, lassabban mondom. Következő adásunkig számos szórakozási lehetőséget kínál városunk, kultúrakedvelők számára. Ez már lassú. A rendezvény felkívánta hívni a... De akad, amikor egy külső körülmény, vagy a technika ördöge hátráltatja a munkát. Ez hogy lötyög itt? Kicsit aggódom, hogy nyomkodsz ott minden. Következő adásunkig... Mi? Menjek arrébb? Nem tudom, mit mutogatsz. Ez csibekeltetőtől nem látok. Ez már a végkezdete? De sem volt tudva eddig. És persze mit érne a műsorvezető a munkatársak tanácsai nélkül? A születő Dunaújváros legendás földépítésze. Irányolok, mert elveszettem. Ilyen nincs kinek mondani. Itt vagyok. Dolgozók, az önkéntesek és a gondozott, a dolgozók, önkéntesek és a gondozottak. Arra. Nem már. A Magyar Filmhét repertoárán is szerepelt.
Tök jó lenne. De legalább már ötlete biztosan van, hogy mi legyen az újévi fogadalma. Kitty, figyelj, ez most tényleg becszóra. Figyelj. Meg tudod csinálni. Most figyelj, Kitty, most lesz a jó. Figyelj. Kitty, figyelj.